Sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket innen a Tiszatavi Pet kupáról, ahol a Kárpát-medence legjobbjai mérik össze helyüket. A fantasztikus stadionban már elképesztő a hangulat, de mindenek előtt hallgassuk meg a kupa himnuszát. A döntőben 4 csapat jutott be: a szlovákok, az ukránok, a románok és a miénk. Már a selejtező során óriási csata bontakozott ki, itt látható a torna legszebb jelenete. A románok játékosa Csabescu szögletéből Dmitri elképesztő gólt sarkazott. Védhetetlen volt a magyar kapus számára. Álljunk csak meg, a döntőt nézzük meg a film végén. Lássuk, mi is történt előtte szépen napról napra. A Pet kupa nem egy futballverseny, hanem egy olyan szemétszedő folyami verseny, ami azért jött létre, hogy az áradáskor felhalmozódott hulladékot összegyűjtse a Tiszán. Ezt a non-profit szervezetet egy természetfilmes csapat hozta létre, akinek mindenük a Tisza, és már 7 éve harcolnak több száz önkéntesükkel a folyó tisztaságáért. Nekem is mindenem a Tisza, hiszen itt nőttem fel, ezért vigyázok is rá. Februárban én is szerveztem egy szemétszedést, de még bőven van mit tanulnom a Pet kupásoktól. Így amikor megtudtam, hogy a Tiszatúra jönnek, azonnal jelentkeztem kapitánynak. Ehhez mindössze egy 8 fős legénységet kellett volna toboroznom a leendő Pet hajómhoz, de későn kezdtem bele. 2 héttel a kezdés előtt így bajban voltam, hogy honnan szerzek hirtelen 8 embert, aki csatlakozik hozzám, és 4 napon át egymással összezárva szedjük a szemetet a Tiszatavon. Ki is az a bolond, aki szabadidejét szemétszedésre áldozza? Létezik ilyen? Felhívást tettem közzé, hogy hát ha valahogy összejön a 8 fő, és nem maradok szégyenben. Csodával határos módon 1700-an megosztották a posztomat, és több mint 100-an jelentkeztek az ország különböző pontjairól. Komoly bajba kerültem, hogy kit is válasszak, hiszen csak 8 helyen van. Hát így kezdődött a történet. A Pet kupa Tiszafüreden kezdődött a Szabastrand félszigetén. A csapatom tagjai folyamatosan érkeztek, így végre megismerhettem élőbe azokat, akikkel addig csak leveleztem. Először Vikit ismertem meg, aki a Pet kupa egyik szervezője és a csapatom mentora volt. Viki 11 éve újságíró, természetvédelemre szakosodva, és 5 éve kulcsfontosságú szervezője a Pet kupának. Úgy gondolja, hogy nem csak írni kell a problémáról, hanem megoldást is mutatni. A Pet kupa egyik különlegessége, hogy a hajók hulladékból készülnek. A szervezők biztosítják a katamarán jellegű hajótestet, amik PET palackokból vannak. A tutajok felépítményét pedig a csapatok feladata elkészíteni. Igazi kis csapatépítő, amiben tulajdonképpen hulladékok újrahasznosításával építünk valami újat. Mi a többi hajó megmaradt faléceiből készítettük el a PET vidrát. Hoztam egy rakat festéket, és szépen közösen kipingáltuk a tutajunkat, felfestve a neveinket is. Ezáltal mindenki a sajátjának érezte ezt a fura járművet, amit a többiek hippi hajónak hívtak. A nap végén a szervezők eligazítást tartottak a kapitányoknak, hogy másnap mindenki jól irányíthassa a csapatát és tudja a helyes irányt. A kapitányok felelősséggel tartoznak a legénységért, így nagyon komolyan kell venni a szabályokat. A sikeres hajóépítés után folytattuk az ismerkedést a Szabastrand büfé során, ahol egyre jobban megkedveltük egymást. A Pet kupán a csapatok tagjai sátortáborban alszanak, amiket a vízparton verünk fel, így az egész kupának igazi vadkempinges hangulata van. Reggel megbeszéltük a napi tervet a csapatommal az eligazításon, majd alig vártuk, hogy a vízre tegyük a PET vidrát. Úgy úszott, mint egy elegáns cirkáló, öröm volt nézni. Az eligazítást követően ne felejtsék el a kapitányok, hogy standardtatás fog következni. Már csak pár perc volt a startig, mire beosztottuk, hogy ki kivel tart a csapatomból. Bencét neveztem ki másodkapitánynak, aki Debrecenből érkezett. Közgazdász és 2 drága kislány édesapja. A természet iránti rajongását ő is édesapjának köszönheti, és már évek óta jár a Tiszatúra. Nem tudta tovább nézni az emberi hanyagságot, így eljött, hogy 2 kezével tegyen ellene. Bence mellé Erikát és Imrét osztottam be a PET vidrára. Erika a helyerőket képviselte, Tiszaörvényen szomszédok voltunk, és ő volt a legelső, aki jelentkezett a felhívásomra. Azonnal bevettem. Bár már Pesten él, de gyakran hazajár, nagyon szereti eredeti otthonát, és tenni akart annak megóvásáért, nem csak sajnálkozni.
Imre szintén Debrecenből érkezett és gyerekkora óta jár a Tiszatóra. Neki is a szívügye a Tisza, és fontosnak tartja, hogy a következő generációs élvezhesse ennek a tónak a szépségét és értékeit. Imi egyébként hangtechnikus és munkamester, így komoly hangfalakat szerelt a Petvidrára, hogy szórakoztasson bennünket. És végre elindult a verseny. Bence, Erika és Imi feladata volt, hogy lassú utaljunkkal mielőbb Tiszaörvényre érjenek, hogy ott majd találkozzunk. Mi pedig ellentétes irányba indultunk 4 kenuval, hogy az élő Tiszán megtaláljuk a szemétszigeteket. Ezekre a lelőhelyekre igyekeztem Eszterrel, aki egyébként hivatásos rendőr a budapesti rendőrfőkapitányságon. Eszter imád túrázni, többször járt a Tiszatavon, körbe is futotta azt. Elkötelezett környezetvédő, ezért össze akarta kötni a kellemest a hasznossal, azaz szemetet szedni és közben túrázni a Tiszán. Nagyon jó egy csapatunk. A szemetet a kenukból és a partra kikötve a bokrokból és az erdős részekről is gyűjtöttük, hiszen áradáskor oda is bejutnak a palackok. Az ukrán vodkás üvegtől kezdve a focilabdán át minden van itt a vízszélén. Csaba Tiszafüreden nőtt fel, most marketingmenedzser Budapesten, de mindig is központi helyet foglalt az életében a Tisza. Amikor csak teheti, 2 gyermekét mindig elhozza a tóra, és szeretné, hogy ugyanaz a látvány terüljön eléjük, mint amiben ő felnőtt. Ezért is próbál mindent megtenni a Tiszáért. Nagyon jól érezzük magunkat. Csabával egy kenuban Anna Maria vezet, aki egy hulladékgazdálkodással foglalkozó kutatóintézetben projektmenedzser Budapesten. 3 gyermekes anyaként is környezettudatosan él, és arra neveli gyermekeit, hogy tudatossággal csökkenthetik az ökológiai lábnyomokat. Szabad idejében mindig a természetben van, és az önkénteskedés is az élete része. Megtelt minden szemetes zsákunk, miközben megérkezett az anyahajónk a Petvidra, amire átrakottuk a zsákokat. Ezután következett a jól megérdemelt ebédünk, ami során 2 újabb fő csatlakozott a csapatunkhoz. Tibor és Anetta Karcagról érkeztek, mindketten geográfusok. Ebből fakadóan nagyon fontos nekik, hogy megőrizzék a természet szépségét és a tisztaságát. Évek óta járnak a Tiszatóra, nekik ez a nyugalom oázisa. Rengeteget fotóznak, amit Csepptenger nevű Insta oldalukon meg is nézhettek. Videós felhívásomra rengeteg helyi horgász is csatlakozott a szemétgyűjtéshez, és menet közben adogatták le a petényi szemétgyűjtő hajóra a zsákokat. Köszönöm, kedves horgászok! Az első nap végén a kenuk és a pethajók mind kikötöttek a Tiszaszőlősi Aranyosi kikötőben. Ezután megkezdődött a zsákok kipakolása és csoportosítása. A szél erősödött, lógott az esőlába, így még éppen, hogy mindenki beért a kikötőbe. Rengeteg szemét van, és még sikerült megúsznunk éppen a vihart. Dimitri, nem értjük, hogy fogod ezt utána nemzet szerint bontani. De egy ukrán találtunk neked, azon volt címke, azt direkt mondtuk, hogy ezt a Dimitrinek szedjük. Hajónapló. Nehéz napunk volt, de a csapatom nagyon jó helytált. Megküzdött a hőséggel és a szúnyogokkal, miközben 50 zsák szemetet gyűjtöttünk. Azt hiszem, jól irányítottam a legénységem, jó kapitány voltam. A sátortábor felállítása után a jól megérdemelt vacsora jött, ami során meg is dicsértem a csapatomat. Úgy éreztem, szerencsém van, hogy ilyen emberekkel hozott össze a sors. Nap végén minden petkupa programja a hulladékok válogatása színük és anyaguk alapján. Ilyenkor egy teherautó platójára öntik folyamatosan a zsákok tartalmát, és egyszerre 20-30 ember válogat. A kemény munka végére a vihar is megérkezett, leszakadt az ég, nem is kicsit. Olyan nagy volt az eső, hogy a sátrak fele beázott és vízben állt. A tábor felét ezért evakuálni kellett a gát másik oldalán található gátőrházba. Katasztrófa turistaként átsétáltam megnézni, hogy mindenki épségben van-e a csapatomból, majd a szívélyes fogadtatás után visszamentem a kikötőbe, ahol megtaláltam a csapatom többi tagját is. Bementünk hát az apró büfébe, ahol épp én mentem a tévében. Itt most buli lesz.
A reggeli napsütésben a pocsolyák is kezdtek felszáradni. A tábor egyik fele összecsomagolt, míg a másik fele tovább folytatta a palackok válogatását. A kapitányok eligazításán jó hírt kaptam. Megtudtam, hogy a második helyen állunk a 8 csapatból. A Petúnia van előttünk, így a mai cél az lesz, hogy több szemetet gyűjtsünk, mint ő. A versenyben egy zsák hulladékért 10 peták jár, de ha összepréseljük a palackokat, akkor egy zsák 50 petákot ér. Ezért Erikával a Petvidrán folyamatosan tapostuk őket délelőtt. Eközben bukkantam rá erre a különleges palackra, amiben a magok kikeltek, mint egy mini üvegházban. Hihetetlen, hogy az élet hol nem képes magának utat törni. Délután újra átültem egy kenuba, ezúttal a csapatom legelszántabb tagjához. Bence Budapestről érkezett, de gyerekkorában már jó pár nyarat eltöltött a Tiszatavon, így megvolt a kapocs. A szemétszedésért otthagyta a munkahelyét, és azt mondta, egész nyáron itt lesz, hogy megtisztítsa a Tiszát a palackoktól. Régen találkoztam ilyen elszánt emberrel, nem volt egyszerű a tempót tartani vele. A vadregényes Tiszatavon a folyó lelassul, így a fentebbről érkező hulladék könnyen fennakad és megbújik a nádasban. Ahhoz, hogy mindenhonnan összeszedjük a szemetet, bele kell menni a vízbe, és egyesével összeszedni a palackokat. Ezt csináltuk Bencével, és a többi csapat is. A bokrokban sokkal nehezebb a dolgunk, ugyanis milliónyi szúnyog várja, hogy felfaljon bennünket. Bence ezért teljesen felöltözött, én pedig, mint Rambó, iszappal kentem be magam a csípések ellen. Iszonyatosan sok szúnyog van! Itt vagyok Bencével azon a helyen, ahol februárban 60 önkéntessel megtisztítottuk a terepet, és hát sajnos újra egy csomó szemét érkezett. De sajnos nem csak a szomszédoktól érkezik, hanem a hanyaghorgászok és a túrázók is a parton hagyják a szemetüket. Amit a hazai boltokban látunk a polcokon, most itt látjuk viszont a természetben. Felelőtlenek és lusták vagyunk. Magyarországon évente közel 2 milliárd PET palackos italt adnak el. Ukrajnában és Romániában valószínűleg ennek a többszörösét. Itthon mindössze a tizedét tudjuk újrahasznosítani új palackok gyártására. A többi vajon hova kerül? A természetbe? Senki sem tudja megmondani, hogy a Tisza vízgyűjtő területén mennyi PET palack hever a szabadban. Talán több 100 millió, de mind az ember kezéből kerül oda. A végtelenségig szedhetjük a palackokat és egyéb hulladékokat, ameddig a lakosság nincs abban a tudatállapotban, hogy hogyan kezelje felelősen a megvett műanyagokat. Ezen a napon is több 100 zsák szemetet szedett össze a 8 csapat, ami engem egyre inkább csak arra motivált, hogy megtaláljam a felelősöket és megállítsam ezt az elképesztő szemetelést. Már napokkal előtte a fejembe vettem, hogy egy óriási nagy zsák PET palackot a földre borítok, és országonként megszámolom, hogy honnan mennyi palack érkezett. Úgyhogy gyerünk fiúk, borítsuk ki! Köszönöm, hogy segítetek. Rajtunk a világ szeme. A válogatás lassan ment, így a csapatomat elküldtem vacsorázni, és egyedül folytattam. Ezt egy darabig eltart, majd kiválogatom. Nem is van egyszerű ezeket azért beazonosítani címkék nélkül. Egy kicsit optimista voltam, de még mindig az vagyok. Egymás után azonosítottam be a román, ukrán és a magyar palackokat is. Persze volt bőven, amik besorolása fejtörést okozott, de azokra rákerestünk a neten. Ez a csavart üveg egyébként, még az is lehet, hogy magyar. A középső, elvileg itt fékonyodik be. Egyértelmű? Zapov, nagyon nehezen látni, de ukrán. Beremures, egyértelműen román. A sörmárkája van ideírva, ez megy az ukrán kupacba. 800 palack után további zsákokat borítottam ki, hogy a mintám átlépje az 1000 darabot. Teljesen felpörögtem, és úgy gondoltam, hogy most én jól megszámolom és jól megmondom, felelősségre vonom az országokat, és rendbe teszem a Kárpát-medencét. Már láttam magam az újságok címlapján és a 33 méteres szobromat a Tisza partján a Kárpát-medence hőse felirattal. Épp végeztem a számlálással, és lelkesen ismertettem volna az eredményeket, amikor is egy férfi összetörte az álmom. Gyenes Károly filmrendező, PET kupa kalauz, élő legenda, aki évek óta harcol a Tisza megtisztításáért, kiúzanított. Hát pont nem így van, hát erről beszéltünk idáig, hogy az arányokat nem tükrözi. Mindössze annyit mond, hogy minden országnak dobnak bele PET palackot. De azt, hogy Magyarország 1, akkor Ukrajna 1,3, ezt nem tükrözi. Ezt lehet, hogy ezt 100 kilométeren dobták bele, azt meg 50 kilométeren dobták bele. Igaza volt Károlynak, elszégyeltem magam. Végül is hogy jövök én ahhoz, vagy bárki más, hogy egy zsák szemétből általánosítsak, és felelősségre vonjak nemzeteket?
Tény, hogy mind a 4 ország hozzájárul a szennyezéshez, de nem kiálthatunk ki főbűnöseket, mert többet ártanánk vele, mint használnánk. Ez nem megoldás. Kiöntött a Tisza partjára, kis fejlovam tér. A sátrak leverése után a csapatok körbejötték a tábortüzet, és együtt énekeltünk Károllyal. A hajónaplom szerint a második napon is hatékony volt a csapatom, de én nem sokat láttam őket, mert a fél napot Bencével töltöttem. Így nem én irányítottam őket, hanem ők magukat. Nem baj, majd holnap belehúzok. Nehezen ébredt a tábor az utolsó napon. A közös reggeli után a szokásos palackválogatás következett, aztán az ügyességi versenyek, amiből minden napra jutott pár. Ezekkel a játékokkal, mint a célbalövés PET palackkal vagy a PET hajó gyorsulási verseny, extra petákokhoz juthatnak a csapatok, amire az utolsó nap óriási szükség is volt. Az előző nap gyűjtése után csapatunknak sikerült megelőzni a Petúniát, de mégsem álltunk az első helyen, mert a Kötivízik csapata a 3. helyről az elsőre ugrott fel. Erikával újra a tutajon kezdtük a versenyt. A többiek előre húztak a kenukkal, csak Enikő és Erika maradt a közelünkben. Enikő 2 gyermekes anya, festő, grafikus, aki ingatlan közvetítéssel foglalkozik Tiszafüreden. Gyerekkorom óta ismerem, és mindig óriási szeretettel mesélt a Tiszáról és a természet szeretetéről. Pont ezért is jelentkezett a csapatba, és természetesen, mint helyit, azonnal be is vettem. Enikő társa Erika volt, aki Egerből érkezett a PET kupára. Infokommunikációs tanácsadó, 30 éve vizitúrázik, túravezető, és már végigevezte a Tiszát is. Lányának és neki is szívügye a fenntarthatóság, kedvence a Tiszató és nagy rajongója a PET kupának is. Így őt is bevettem a csapatba. A legénységemmel csak egyszer találkoztam ezen a napon, amikor egy nagy halomzsák szemetet hoztak a vidrára. Köztük volt Zsuzsa is, aki a 3. debreceni volt a csapatomban. 2 gyermekes anyaként szociális munkás és jogvédő. Gyerekkora óta rajong a Tiszáért, minden nyáron a Tiszatavon pihen és imádja a vízisportokat, éppen ezért felelősséget érez a környezet védelméért, így eljött, hogy tegyen is érte. Hajónapló. Délután senkit nem értem el a csapatomból, fogalmam sem volt, hogy hol vannak, aggódtam értük. Csak abban bíztam, hogy a vízirendőrök és a vízimentők vigyáznak rájuk, utólag köszönöm nekik. Elvesztett kapitányként beugrottam egy kenuba, hogy megkeressem őket, de már messze jártak, így tehetetlenségemben csak magányosan gyűjtöttem a szemetet. Kisköre felé tartva Bence is feltűnt a vízen, így együtt futottunk be a célba, ahol szerencsére épségben várt a csapatom. A fináléra a csapat 13. tagja is megérkezett, aki nem volt valami szerencsés, mert az első nap eltörte a középső ujját. Így meg kellett műteni, de annyira megkedvelt bennünket, hogy visszajött a befutóra. Tivadar 2 gyermek édesapja és egy olajipari cég közép-európai vezetője Budapesten. Még soha nem járt a Tiszatavon, de ahogy meglátta, elsőre beleszeretett. Elhivatott környezetvédő, és munkája révén is kötelességének érzi a felelősségvállalást és a természet megóvását. Viharvert utajunk segítségével rengeteg szemetet gyűjtöttünk. Szeretett hajónk büszkén lebegett a vízen, mielőtt nekikezdtünk a bontásának, mert szemétből lett és szemétté lesz. Viszlát Petfidra! Nagyon elégedett vagyok a csapatommal. Ez egy ilyen csapatépítő is volt, mert nem ismertük egymást. Hányan voltunk? 16-an? Volt, akit elvesztettük? 14 ki a kapitány? Jó a kérdés. Változó létszám volt. A végére már szerintem mindenkinek a nevét is megjegyeztem. Én még nem. Van közöttünk Bence, a kis Bence, aki 32 éves, és annyira aktív és elszánt volt, hogy ő gyűjtötte a legtöbbet a 3 nap alatt. Tényleg szerintem ő gyűjtötte mindent. Magas. Abszolút, hogy fanatikus. hol van Bence? De ezért segítettük a munkáját. Kiemelném Bencét, még egyszer elmondom, hogy szerintem a 4 nap alatt közülünk ő teljesítette a legjobban. Iszonyatosan sok zsákkal szedett össze, meg is taposta őket, és a legnagyobb szúnyos felhőkbe is belement. Már arról kérdezősködik, hogy mikor jöhet legközelebb szedni. Szeretnéd 2 hónapot itt lenni. A csapatom nélkül nem sikerült volna ilyen eredményeket elérni. Milyen eredmény? Megkapcsolom a csapatot. Ilyenek a petvidrák. Nem azért jöttünk, hogy nyerjünk, hanem azért, hogy gyűjtsünk és nyerjünk. Dehogy nem azért. Mi okozta azt? Nyilván az volt a legfontosabb cél, hogy minél több szemetet szedjünk össze, és azt jól feldolgozzuk,
de azt nem gondoltam volna, hogy ennyire jó hangulat lesz ismeretlen emberekkel, akiket összeköt a természet szeretete, meg a kalandvágy, meg mi köt még össze benne? A szeretet. A szeretet. Meg a világbéke. Egy kis pihenő és a vacsora után a zsűri megszámolta a begyűjtött zsákokat, és végre jött a várva várt eredményhirdetés. Egy olyan csapat, aki hazai vizeken hajózik, már ami a kapitányukat illeti, összetartóak, találékonyak, trükkösek, jól kommunikálnak, stílusosak. A második helyezett a Petvidra! Végül a 7 csapatból a másodikak lettünk, de ennek úgy örültünk, mintha elsők volnánk. De az első helyet a Köti Vízik csapata szerezte meg, gratulálunk nekik. A csapatom 13 tagja mind különböző élethelyzetből jött, de azonos volt a gondolkodásuk és a motivációjuk. Bárki lehajolhat a szemétért, bárki tehet a természet megóvásáért. Szerintem az ilyen szemétgyűjtési akciókon nem is az eredmény a legfontosabb, hanem a példamutatása, ezáltal a gondolkodás átalakítása. Mert csak akkor változik meg az egyre súlyosbodó probléma, ha drasztikusan megváltoztatjuk a vásárlási szokásainkat és a szeméthez való hozzáállásunkat. Nem a szemét összeszedése a ciki, hanem az eldobálása. Ez egy nagy meccs a természettel. Apropó meccs, mi is lett a végeredmény? Hölgyeim és uraim, nyugodtan mondhatom, hogy ilyen döntő még nem volt a világon. Egyszerre 4 csapat büntető párbaja következik. A szlovákok játékosa Imislav rúgja az első 11-est. Jól megnézi a kaput, és simán bevágja. Tombol a teljes lelátó. A szlovákok éppen hogy csak bejutottak a döntőbe, de bent vannak, és ez a lényeg. Ceausescu következik, a román együttes óriása, aki a válogatott gólkirálya is. Ceausescu megigazítja a haját, aztán hidegvérrel nekifut, és a jobb alsó sarokba torpedózza a palackot. Védhetetlen lövés volt. A románok végigvertek mindenkit a csoportkörökön, és a döntőben is hibátlanok eddig. Legalább olyan erősek, mint az ukránok. Most Dmitrin a sor, hogy bebizonyítsa, nem véletlenül vannak itt az ukránok, akik eddig minden kupát megnyertek. Elképesztően gólerős ez a játékos, szinte mindig betalál. Nem lennék most a kapus helyében. Dimitri neki készül, lő és gól! Védhetetlen lövés, és micsoda gólöröm! Extázisban az ukrán szurkolótábor. De most dől el, hogy kinyeri a kupát. Hatalmas nyomás van most a magyarokon, akik jóformán végig védekezték a selejtezőket. Bencére most az egész ország lélegzett visszafolytva figyel. És megvan! Külsővel bepöckölte a labdát, micsoda pimasz gól! Hibátlanul védekezett, de remekelt a büntetőknél a magyar csapat. De mi történik itt? A 4 ország játékosai berohantak a pályára és együtt ünnepelnek. És azt sugallják, csak úgy nyerhetnek, ha összefognak és együtt harcolnak a palackok és a környezetszennyezés ellen. Micsoda fordulat és micsoda nagyszerű üzenet! A történet május végén kezdődött, amikor az áradás sok 100 tonna szemetet hozott magával a Tiszán. A Kiskörei vízlépcső előtt, ahova csak néztem, PET palackot láttam. Aztán jött az összefogás, amiben részt vettek a civilek, a PET kupa csapatai és a Köti Vízik, akik azóta is folyamatosan tisztítják a Tiszát. Szeptemberre a vízlépcső előtti gigantikus szemetet sikerült a felére csökkenteni, de még vagy 2 hónapig eltart a teljes felszámolása. Többek között szóltam én hozzátok, szegény Tisza, miért is bántjátok? Bence a PET kupa után tényleg visszajött a Tiszatóra, és azóta is folyamatosan szedi a szemetet. Augusztus elején Kiskörén találkoztam vele, és még a viharban is dolgozott. Szeptember elejére pedig már több mint 300 zsák szemetet gyűjtött össze egyedül. Még mindig van szemét, és lesz is addig, ameddig nem változtatsz te, és nem változtatnak a nagy vállalatok a szemléletükön. Ne a kényelem, vagy ne a profit legyen az első, hanem a természet.